Nyári körtúránk a Kecskemét és a debreceni csapat után Szegedre érkezett. Ez a csapat is túl volt már néhány sikeres elfogáson. A rendőrséggel is a debreceniekhez hasonlóan jó kapcsolatot ápolnak. Olyan kiváló eredményt ugyan még nem sikerült elérniük, mint debreceni társaiknak, de így is lekapcsoltak már néhány különösen közveszélyes elemet, így például az itt látható Kolompár Sándort. Nagy számot akar? Nem nagy számot. Akkor? Semmi, csak elegünk van a kerékpártolvajokból. Figyelj csak, szétrugom a kamerát, azt nem kell, azt nem kell, ez nagyon drága. Figyelj csak, tudd el. Nem tudom el. Nem tudd el. Legyen szíves. A szájba rúglak téged. Legyen szíves ott maradni. Mi a faszom? Vagy rendőr, vagy faszom vagy? Maradjon ott. Dugd meg, te buzi! De ne csináljon itt semmit, fölösleges. Várjuk meg, nyugalmat van a rendőröket. Dugd meg, faszomba szob ki! Várjuk meg a rendőröket, ne csináljon butaságot. Csak veszed. Ne csináljon! Szétbombázom az agyadat, te rohadék! Így jár, aki keménykedik a tolvajkergetőkkel. Kolompár ellen jelenleg folyik a bírósági eljárás rablásbüntette miatt. Azóta is előzetes letartóztatásban van. A szegedi zsaruk egyébként is szeretik rács mögé dugni az ilyen pofákat, elég kevés elkövető sétálhatott haza a kihallgatás után. A szegedi csapat nagyszabású akcióval készült a tiszteletünkre, 2 csali kerékpárt is kihelyeztünk az este, mindkettőt a Nyócker helyi megfelelője, a hírhedt Cserepes sor környékén. A legtöbb akció során ugyanis itt kötött ki a csapat. Volt, hogy 2-szer egymás után ugyanabban a házban, mert miután az egyik tolvajt elkapták, a következő héten a testvére vitte haza a csalit. Halló! Egy fekete biciklit keresünk. Ja, én nem látom, de rám leírom. Szuper. Kihozzátok a biciklit, vagy hozzuk a rendőröket, vagy hívjuk a Én rendőröket? nem hoztam semmit. Uram, hát mi? Most jöttem az a milyen biciklit? Oké, én ebbe kértem csak a segítségüket, úgy jöttem ide. Persze, uram, tudom, hogy maguk mindig ezt csinálják. Én tudom, hogy maguk mindig ezt csinálják. Ugyanez volt valamelyik nap is, itt a másik oldalon. Úgyhogy maguk ilyen ilyen jönnek, kameráznak, utána hívják a rendőröket, megcsikom, ne. Jöjjenek be nyugodtan, én nem mondom azt, hogy ne jöjjenek be. Nyugodtan jöjjenek be, nézzenek szét, és ha találnak biciklit, nyugodtan vigyék el. Oké. Ó, mit ad Isten? Itt van egy bicikli. Hát pont ez az. Ki hitte volna? Bent voltam én is, és nem is tudtam, hogy ott van hátul, be volt rakva, nem is figyeltem. Mentem oda vécére, akkor szóltam az urak, jöjjön, csak itt van egy fekete zsezé. Az egyik esetben a csali kerékpáron hangrögzítőt is elrejtettek. Miután az elkövetők elfogása megtörtént, és a kerékpárt rettenetesen szétvert állapotban visszaszereztük, döbbenetes hangfelvétel került elő a memóriakártyáról. Valószínűleg egy földön kívüli faj lopja a kerékpárokat Szegeden, mert ezt a párbeszédet semmilyen ismert nyelven nem sikerült értelmezni. Nem magyar, nem lovári, nem román és nem is szerb. Dika socino zano zano. Te chavar nole sistendere. Az érthetetlen karattyolás nyomán az idegen űrlényfaj képviselőire a bidám-bidám nevet ragasztottuk. A bidám-bidámok koszban élnek, rendkívül ostobák, agresszívek és antiszociálisak. Embernek álcázva próbálnak elvegyülni a társadalomban, de viselkedésük hamar lebuktatja őket. Hiába utaztunk azonban Szegedre, a bidám-bidámok azon a hétvégén valószínűleg a munka ünnepét tartották, ezért nem loptak. Amikor visszatértünk Pestre, egy kétségbeesett levél fogadott bennünket. Egy hölgy kért tőlünk segítséget, akinek a 32-esek terénél ellopták a kerékpárját, amíg beszaladt egy boltba. A tolvajról kiváló felvételt készített az üzlet biztonsági kamerája. A videót szokás szerint közzétettük Facebook oldalunkon, ahol több tízezres olvasótáborunk 24 órán belül felismerte a bűnözőt. A neve Kontra Árpád. Természetesen ő is bidám-bidám, és a híres hírhedt bűnözőktől hemzsegő Diószegi utcában lakik.
Elhatároztuk, hogy kriminálmez felvonulást szervezünk a lakása elé. A találkozót a megszűnt Józsefvárosi pályaudvar parkolójába hirdettük meg. 9 olvasónk jelent meg, köztük a lopás sértettje Solymosi Edina. Most mit csinálnál a tolvajjal, ha most otthon találnánk? Hát elbeszélgetnék vele egy kicsit, hogy vajon miért kellett neki az én biciklim. Szeretném visszakapni. A találkozóról előre szóltunk a rendőrségnek is, akik szintén megjelentek, de mint kiderült, nem azért jöttek, hogy segítsenek elfogni a bűnözőt, hanem hogy közöljék velünk, engedély nélkül gyülekezünk, ez pedig szabálysértés. A rendőrség véleménye szerint elméletileg szabálysértést követel ezzel. Mivel? Hogy találkozok itt néhány emberrel? Így van, és átvonulnak oda a Diószegibe. Tessék? És átvonulnak a Diószegi utcába. Hát nem átvonulunk, elmegyünk valakihez. De bárki szabálysértést követel ezek szerint, aki mondjuk a Nyugatinál találkozik a forgóránál a barátaival, és elmennek egy helyre? Mert ők is gyülekeznek. Nem biztos, hogy szólnak a rendőrségnek. Tehát ha szólunk a rendőrségnek, hogy hello, most találkozunk a Nyugatinál, és elmegyünk sörözni, akkor az onnantól szabálysértés? Nem feltétlenül. De mi teszi szabálysértéssé? Maga a gyülekezés. Álljunk távolabb egymástól? Esetleg, hogy ne gyülekezzünk, álljunk egymástól távolabb, tehát jó lenne, hogyha egy ilyen 10-15 méteres távolságra szétállnánk egymástól így most, jó? Menjetek szét, és akkor így már nem vagyunk gyülekezve. Ne álljatok ketten együtt. Most már nem gyülekezünk, így jó? Jó. Ezzel kapcsolatban esetleg mégis szabálysértést valósítanának meg, lenne, hogy önöket akkor igazoltatnánk. Mármint, hogy most szeretne igazoltatni? Most szeretném. Tehát szabálysértést követtünk el? Most pillanatnyilag szabálysértést követünk el? Pillanatnyilag nem követtek el egyelőre, mert még nem indultak el. Tehát ha elmegyünk innen, az szabálysértés? Jelenlegi álláspont szerint nem. Értem, de ha elindulunk később, tehát nem egészen értem, és ugye egy demokratikus jogállamban a törvénynek kiszámíthatónak kell lennie. Tehát, hogyha innen mi távozunk, az szabálysértés? Igen. Tehát akkor meddig kell itt maradnunk, hogy ne legyen az? Tehát amíg mi itt vagyunk, és önök innen távoznak, mi észleljük a szabálysértést, akkor nekünk intézkedni kell. Tehát nekünk addig kell itt állnunk, amíg maguk itt állnak? Önök addig állnak itt, ameddig szeretnének. Igen, de az előbb azt mondta, hogy ha elmegyünk, amíg maguk itt vannak, az szabálysértés. Így van. Tehát önök személyes szabadságunkban korlátoznak bennünket most? Nem. De igen? Nem. De igen, mert egy olyan helyzetbe kényszerítenek, hogyha eltávozunk innen a térről, azzal törvényt szegünk. Egyelőre igazoltatásról beszéltem. Igazoltatás, és a későbbiekben majd attól függ, hogy megvalósítják a szabálysértést, hogy ez milyen módon teszik ezt a... Milyen módon nem szabad tenni? Látom, van itt több ember a téren. Módját önök választják meg. De melyik az a mód, amivel nem követünk el szabálysértést? Kérem, világosítson fel, mert nem akarok törvényt szegni. És gondolom ők sem. Csoportosan átvonulnak a Diószegibe, akkor megvalósítják a szabálysértést. És a csoportosan nem a Diószegibe vonulunk át? Akkor is. Akkor hát mindenki szanaszét menjen innen? Vagy egyenként távozzunk, vagy... Hogy működik ez? Viszont a célja a gyülekezésnek a Diószegi utca lesz, amit bejelentettek. Tehát ha ott ismét gyülekeznek, nem maga az átvonulással van a hangsúly, hogy egyenként mennek át, vagy csoportba, hanem ha ott. Értem. Tehát ön úgy gondolja, hogy ha a Diószegi utca felé megyünk, és ott bemegyünk egy házba, akkor az szabálysértés. De hogyan követem el a gyülekezési joggal való visszaélést magánterületen? Ugyanis a ház is az, és ez, ahol itt állunk, ez is a MÁV területe, nem közterület. Tehát hogyan tudnánk elkövetni akár itt, akár ott? Magánterületen legfeljebb majd
magállagsértést, ha valakinek az ott lakónak nem tetszik. Így van, de a közös használatú területen nem lehet elkövetni magállagsértést sem, főleg ha a kapu nyitva van. Úgyhogy ha bemegyünk az udvarra, az nem valósíthat meg semmilyen jogsértés, sem szabálysértés, sem más. Illetőleg, hogyha elmegyünk innen egy csoportban, eltávozunk a helyszínről, véleményem szerint az sem. Két magánterület közötti közlekedés, még ha csoportosan történik is, szerintem elég bajosan valósítana meg bármilyen szabálysértést. Ön így gondolja. A közveszélyes gyülekezés minden résztvevőjét gondosan igazoltatták, adataikat felírták, közben változatos jogértelmezési kísérletekkel szórakoztattak bennünket. Kérdezte, hogy ez milyen találkozó, hát mondtam, hogy ez egy biciklis találkozó, és akkor a barátom miért nem biciklivel érkezett, és akkor kérdeztem, hogy hát a síelők jönnek, akkor nekik síléccel kell érkezniük. Illetve azt is tájékoztatásul kaptuk, hogy ha mi most itt felvonunk a Diószegi Sámuel utcában, akkor az garázdálkodásnak fog minősülni, ugyanis és a szabálysértés természetesen, mert hogy mi az ott lakókban félelmet fogunk kelteni ezzel a 10 fős csoporttal, hogy biciklit tolva szépen elsétálunk. Pár nappal később egy rendőr kapcsolatunk elmondta, hogy az intézkedésre a BRFK legfelsőbb vezetői adtak utasítást, mert meg voltak róla győződve, hogy militáns szélsőjobboldali csoport vagyunk, akik erőszakos bosszú akciót tervezünk a Diószegi utca ártatlan roma lakossága ellen. Az igazoltatás után a résztvevők egyenként távoztak a parkolóból, majd a szemközti benzinkútnál találkoztunk ismét. A rendőrök ezt látva levonultak a terepről. Úgy látszik, a benzinkútnál már nem szabálysértés gyülekezni. Ezen felbátorodva kipróbáltuk, vajon letartóztatnak-e minket, ha elindulunk a Diószegi utcába. Nem történt ilyesmi, pedig szembe találkoztunk egy járőrrel is. A Dióban viszont szinte háborús készültség fogadott bennünket. Több tucat rendőrautó állt a lepusztult épület előtt, ahol Kontra Árpád lakott. A helyiek döbbenten szemlélték a felvonulást. Láttak már balhét itt, de ennyi rendőrt még sosem. Bocs a zavarásért. Kontra Árpit, merre találom? Ki? Árpád, Kontra Árpád. Itt lakik a házban egy 30 éves fiú. Ilyen fekete hajú. Én nem tudom. Tényleg embert ölt az a gyerek? Hát azt még nem, de elég sok mindent fölhalmozott mostanában. Ismerős? Hát persze, hogy ismerjük. Melyikben lakik? Hát ott szembe, így ahogy áll, ott szembe pont ez az a fehérrácsos ajtó. De hát most mit, a lopásokért ennyien kijönnek? Lopás, kábítószerkereskedelem, meg valami késelés is volt állítólag. Jézusom! És ez miatt jön 100 rendőr egy ember miatt, mert már tudja, mitől félünk, hát hogy gárdisták vagy skinheadek akarnak minket betámadni, hogy már gyerekeket mondják, össze akarjuk szedni. Hogy valami skinheadek olyan ijegységet hoznak az emberbe. Gratulálunk a rendőrségnek, hogy sikeresen pánikot keltettek a lakosságban. Ha majd agyonvernek valakit a környéken, mert gárdistának hiszik, biztosan kitüntetést is kap valaki. Kontra Árpád lakását megtaláltuk ugyan, de a tolvaj valamiért nem volt otthon. Nélküle távoztunk, de szomszédainak még megsúgtuk, hogy 200 000 forint jutalom jár az elfogásáért. 2 óra múlva a rendőrségtől felhívták Edinát, és elmondták, hogy lakossági bejelentés alapján sikerült elfogni. Kontra Árpád ellen lopás vétsége miatt büntetőeljárás indult, immár vagy az 50. Természetesen szabadlábon védekezhet. Mit vártunk?